Interface első része 2008. október 24-én jelent meg. A Visceral Games fejlesztés és az Electronic Arts, röviden EA kiadótól. Egy túlélő horrorjátékról beszélünk, így egyértelmű, hogy a rettegés szerelmesének ez a játék maga a tőkéi, még ha egy kicsit bágos is. Annak ellenére, hogy a játék közel 18 éve jelent meg, még a mai napig is szerintem az egyik legjobban sikerült játékuk. És ezt a számok is mutatják, hisz fél év alatt közel 1,5 millió példányban kelt el, és nem hiába. A történetünk az űrben játszódik, főképp az Ishimura nevezetű hajón, ahova főhősünk Isaac Clarke, Zack Hammond és Kendra Daniels kíséretében érkezik meg egy leadott vészjelzés miatt. Itt rövidesen a durva érkezés után ki is derül, hogy mi történt. Kaszakezű nekromorfok vették át a hajót, de nem tudjuk, hogy miért és hogyan. Vagy legalábbis eleinte ez az érzés foghatja el az embert, és a történetünk haladtával egyre inkább azt érezheti, hogy itt csak én nem titkoltam semmit, mindenki más pedig igen. Grafikailag a játék korához képest szerintem teljesen elfogadható, sőt, bátran merem mondani, hogy van olyan 3-as játék, amit bármikor eldobok ennek a grafikának a kedvéért, mert ez legalább AI nélkül is garantáltan elfut a gépemen, és nem kell megvárnom, hogy betöltsön egy pályára, és csak meg gyorsabban haladtam, mint a játék azt tervezte. De hát nem csak textúráról van itt szó, hisz mit érne mindaz a fények és az ezek által keltett atmoszféra nélkül, amit szerintem teljesen tökéletesen elkaptak. A játék nem omar az értelemben sorolandó horror kategóriába, hogy minden sarkon vár egy arcodbogró meglepetés, hanem mert mindig tarpon tart, és érezteti veled, hogy nincs olyan légtér, ahol egyedül lennél, hiába nem látsz senkit. És erről semmi más nem árulkodik, mint sem egy hangos kopogás, mászás, esetleg üvöltés, amiket a szellőzőkön keresztül hallhatunk. Nyilván akad egy-egy olyan hely, ahol a megszokott jumpscare fogad, de nincs túltolva, ez egyszer biztos. Őszintén megvalva, mikor vettem fel nemrég részt a végigjátszáshoz, volt, hogy rendesen féltem tovább haladni, pedig nem vagyok az a könnyen ijedős, szóval ajánlom sötét és csendes félbe játszani az igazi élményért. Mivel túlélő horror, így lehet következtetni, hogy nem fog lépésenként számtalan lőszer és élet fogadni minket, úgyhogy spórolni kell valamelyest, ha csak nem akarunk egy korábbi mentést betölteni vagy backtrackelni, hiszen karakterünk nem épp egy elsportoló, tehát enyhén szólva elfutni nem mindig opció. Külön díjat érdemel, hogy a HUD beépítve van a játékmenetbe, így nem egy külön menüt kell megnyitnunk, ami aztán megment minket a játékmenet közepén, hanem egy menet közben egy hologramot bámulhatunk, amit jobb, ha észben tartunk, mert bármikor hátba szúrhatnak minket. A harcok a legtöbb esetben egyszerűek. Bár nem árt pontosan elsütni fegyvereinket, másképp igen kellemetlen helyzetekben találhatjuk magunkat, amit nem épp a legbarátságosabb halálokhoz párosítanak. Nyilván a megszokott pörgős és futkározós modern játékokhoz képest ennek a játéknak az irányítása lassabb és taktikusabb, mint a mai elvárások alapján készülő hátsó és belső nézetes játékok. A történet eleinte nehezen indul be, hisz frissen és még bátran érkezünk meg a rémálmokkal teli létesítményre, nem számolván azzal, hogy két fősaval arrébb már vár minket az egyik házigazda meleg fogadtatással. Ennek ellenére szerintem akármennyire is egyszerű volt a sztori, mégis olyan csavaros, de érezhetően előrelátható módon adta elő azt a játék, hogy még ha nem is ez a legerősebb pontja, mégis megadja a kellő érzelmeket ahhoz, hogy átérezzük azt, amin a karakterünk végig szenved. Különösképpen azok a megmagyarázhatatlan történések is, miszerint Nicole segített nekünk, miközben ő már rég halott, vagy pedig nekromorfként császkál valahol a hajón, ami szerintem külön kiemeli azt, hogy Isaac egész egyszerűen fejezetről fejezetre kezd halucinálni és elveszíteni valót. Bár amennyire személy szerint kicsi szemeszúró, az nem más, mint némely karaktert, így gondolva Hammondre, Kainra és a bolond Carlos Mercerre, nagyon kevés ideig láthattuk és interaktálhattunk velük. Szívesen láttam volna többet abból, hogy mégis mi történt Hammonddel, míg egyedül bolyongott, vagy esetleg arra, hogy Kaint hogyan befolyásolta Kendra, és hogy mi vezetett Mercer megzakkanásához és a későbbi önfeláldozásához. Bár ezek egy töredékét fedezik a hajón található hang és szöveges feljegyzések, szerintem bőven lett volna mit mutatni a játékon belül velük kapcsolatban. Összegezve a játék mai napig jól tartja magát, és szerintem kifejezetten is megéri 2026-ban, ha ki akarunk szakadni egy picit a jelen játékaiból. Még akkor is, ha nem vagyunk a horror fanatikusai, és persze el tudunk tekinteni a hibáitól, hisz modern hardware-en futtatni egy közel 20 éves játékot, hoz magával egy marék problémát, amik néha megtörik a félelem illúzióját. Nyilván a felújított 2023-as verzióban is meg lehet ezt tapasztalni, de hiszek abban, hogy a régebbi játékokban van egy kis különlegesség, amit manapság nem tudnak nagyon úgy rekreálni.
Remélem tetszett az elemzésem, és rá tudtalak venni arra, hogy legalább kipróbáld, ha nem is játszod végig, mert szerintem ez még mai napig is egy gyöngyszemjáték. Ha esetleg mégsem vettelek rá, nyugodtan kukkancs rá a végigjátszásomra, ott mindent meglátsz, hogy miből is áll valójában. Ha tetszett ez a videó, nyugodtan nyomj egy lájkot, iratkozz fel, és kövess a további tartalmakért. Szevasztok! Street, are you with me?